Ja, sziasztok! Éppen csak flexelgetek itt nagy unalmamban. Hát szabad időmben szívesen szeretek flexelgetni. Ja, mivel nincsenek barátaim. Hello darkness, my old friend. I've come to talk with you again. Ezt még gyorsan befejezem, aztán kezdjük a mai videót. Ha addig le nem vágom az egyik ujjamat esetleg. Rohadsz meg a kurva anyádat. Na gyere már le. Na. Igen, és akkor így cseréltek rugót. E kurva. Na jó, nem, de majdnem. Faszom. Állj ne rugó. Viszont egy nagyon jó tipp, mindenképp húzzatok szemüveget és fülvédőt, mert én kurvára alig hallok jelenleg valamit. Faszom. Na, mindjárt folytatjuk. Even when the sun is shining, only you can light my way. So I'm holding on to you now, so come. Now I feel at home alone, I can't afford my mobile phone. It's like I never existed, no, I don't know where to turn or go. I lost everything I ever owned. I spent 3 years trying to get known. Now I feel like I won't even know I'm gone. Better carry on, cause I won't quit that easily, I know. Hard work pays off, let's go. Show what dedication can do. Even though I had to go through the death of my nan and my grandpa, my father too. I don't think I can handle having to wear that black suit again. Even when the sun is shining, only you can light my way. So I'm holding on to you now, so come and lead the way. Take me away. And you need the way. Now things have changed, my lifestyle's rearranged. I'm so built up with rage, people stare like I'm insane. I wanted hype around my name, sleepless nights trying gain just that little bit more fame. I got criticism every day, never kick a man when he's down. They kick me but I'm getting up now, just wait till my feet are firmly on the ground. Then speak out loud. Respect each other while you still can. You don't wanna fight with one another, white or black. Na, hát akkor azzal is végeztünk. Az ujjaim még megvannak. Az asszony legnagyobb örömére. Akkor induljunk. Nem tudom egyébként, mi ez a faszom időjárás. Hát most már jó lenne eldönteni, hogy most süt a nap, vagy hideg van, vagy fázni kell, vagy izzadjak, vagy mi a fasz csináljak. Na mindegy. Szóval a mai videóra gondoltam, mivel megint még mindig nincs pénz alkatrészekre, így dumálgassunk egy kicsit. Szóval a múltkori videóra visszautalva, kurva kátyú, múltkor ugye elmondtam, hogy minek lenne értelme kezdésnek egy autó tuningolása során. Na most pár dolgot hagy mondjak el, aminek abszolút semmi értelme nincs, akárki akármit mond. Szóval, az első dolog, amit azért szoktam látni autókon, főleg szedánokon, ha miért is ne, a szárny. Ez semmi értelme nincs, főleg első kerekes autón.
A mérnökök nem véletlenül töltenek X időt, meg nem véletlenül töltenek X mennyiségű pénzt ezekre az aerodinamikára. Amivel ugye a leszorító erőt növelik egy autón. Na most nyilván egy 1000 lóerős autóra bazd meg, főleg ami hátsó kerekes, fölbaszod a szárnyat hátra, hogy lenyomja a picsáját. De amikor első kerekes autókon szárnyat látok hátul, bazd meg, hát az vicc. Mondom én. Astra! Na de mindegy. Szóval ez egy fasság. Nem mondom, hogy valamelyik autón egy szolid szárny nem néz ki jól, de értelmetlen. Súlyon kívül igazából más nem ad hozzá a menet teljesítményhez gyakorlatilag. Na vár most. Következő. Na, de mit csinálsz? Szóval, következő. Ha már a szárnyaknál tartunk, a body kittek. Na hát most ez a másik. Tehát tényleg, ahogy a legutóbbi videóban is mondtam, az 1.4-es autókra bazd meg szélesítéstől kezdve nagy lökhárító, minden kurva anyját fölbaszni. Annyira értelmetlen. Persze, valakinek jól néz ki. De hát főleg az, amikor látom a 10 centi szélesítést a sárvédőíveken, és ott figyel alatta az 5 szót széles felni. Hát bazd meg, még egy felni odaférne. Ez is egy értelmetlen hülyeség. Na mindegy. Body kitekből kiindulva, ha már itt tartunk, a kipufogó. Na már most ugye az autókon, főleg a nagyobb teljesítményi autókon, nem véletlenül nem csak egy kibaszott hátsó dobot raknak föl, hanem egy egész rendszert. Tehát gondolok itt leömlő, középcső, a vége, a hátsó dob, minden együttesen. Persze, ezzel föl tud szabadítani még egy jó pár lovat a kocsitból, de az, hogy otthon nagyapádtól a disznóvágás után elhozod a füstölő csövét, amit fölraksz, és kb. Akkora, hogy két ember feje is belefér egyszerre, értelmetlen bazd meg. Nem akarok általánosítani, de a hondások ezt előszeretettel használják. És mondom, semmi előítéletem nincs, de értelmetlen. Kurranyja. Következő dolog, amiről beszélni akartam. Egyre több ilyen kérdéssel találkozok fórumokban, hogy ha láttam Vaterán, IBN, akárhol, a menet teljesítmény növelő csippeket. Na most, mit értek csippek alatt? Na most Jánoska otthon a Sufni Tuning műhelyében nyilván nem annyira okos, hogy szétszedjen egy komputert, ami az autóban van, és abba berakjon egy csippet. Nem, túl bonyolult lenne. Az egyszerűbb megoldás a szivargyújtós, illetve az OBD2-s csippek, amit ha beledugsz az autódba, nemhogy teljesítményt növel, minimum 15%, ha nem 30, de még a benzinet, a fogyasztást is csökkenteni fogja. Tehát, te elmész racingolni negyed tank benzinnel, benn van ez a csip az autódban, nem elég, hogy mindenkit lenyomsz a picsába, de még benzint is termelsz. Tehát mire hazamész a 4 liter tankodból, teli tankod lesz, bazd meg. Úgyhogy mindenképp vegyétek meg. Főleg olyan 10-15 ezer forintért nagyon jókat lehet kapni, szépen villog, és lófasz nem csinál. Na és akkor még egy dolog, ami most így hirtelen eszembe jutott. Ezt is nagyon sok helyen, embernél láttam. Fessük pirosra a féknyergeinket. Ahogy a Mighty Karmazdos fiúk itt szokták mondani, ez plusz 25 kW, ami nagyság... Jaj, egy GSI. Hello. Ami nagyságrendileg nem tudom, hogy lóerőbe átrakva mennyi. Most így hirtelen. Szerintem nem lehet több egy 5-10-nél, de mindegy. Úgyhogy akárki akármit mond, ne fested pirosra a féknyergedet, nem fogsz gyorsabban menni, illetve nem lesznek hirtelen a gyári féktárcsáid helyett Brembo féktárcsáid. Mondom ezt megint csak én, aki az Astrának ugyebár kék a féknyerge, de hát mégse piros. Láttam régen egy nagyon jó mémet, vagy leírást, vagy nem is tudom minek nevezzem. Ebben írták le, hogy a piros szín talán a gyorsulás, a kék szín a végsebesség, a zöld szín pedig a
leszorító erő, vagy valami ilyesmi volt a lényege az egésznek. Úgyhogy mivel kékre festettem a nyergeket, így a végsebességem kurva jó lehet. Na hát gyakorlatilag ennyi dolog jutott volna eszembe a mai kis szösszenetre. Meg egyébként is. Mindenki nagyon jól tudja, hogy a matricákon kívül semmi más nem ad plusz lóerőt a kocsinak. Nézzétek csak meg, a stickerbombos autókat nagyon mennek, nagyon ott vannak. Igen, a matricák az plusz 5 lóerő matricánként. Mastra! Úgyhogy igen, mindenképp matricázzátok szarrá a kocsitokat. Rakjátok fel a kívánságlistát. Senkit ne érdekel, hogy van olyan a kocsiba, vagy nincs, tök mindegy. Tőlem aztán a Bardi UDX matricát is rárakhatjátok. Az még mennyit fog. Sponsorship for life. Na. De hát gyakorlatilag, na, el ne basszalak. Szóval, ennyi lett volna már ez a kis szösszenet. Lehet, hogy már páran unjátok ezt a vlogolós részleget, de hát, srácok, ez van. Küldjetek pénzt, csinálom az Astrát. Semmi gond. Egyébként utóiratként megjegyezném, hogy a mustárma feltűnően kurva jól megy, úgyhogy valami gebasz biztos, hogy lesz a közeljövőben. Nem szokott ő ilyen simán menni, fulladozzás. Ja, ez öreg asszony. Fullad... És bazd meg, és leáll menet közben, de mindegy. Kellett nekem ezt elkiabálnom. Lehet, hogy a gyújtás már megint szaragszik. Na, de majd folytatjuk a közeljövőben. Talán egy heti egy vlogolós videóval be tudok jelentkezni. Jaj, az anyát kicsalja. És ha minden igaz, akkor a decemberi fizuból már az Astrára is lesz pénz. Na, de nem is szaporítom a szót. Akkor a következőkben találkozunk. Addig is kövessetek, iratkozzatok föl, csatlakozzatok, szépen haladunk. Úgyhogy mindenkinek szép napot, balesetmentes közlekedést, balfaszmentes embereket. És akkor ennyi volt már. Azért még megvárom, hogy elnövissem őket. Lassabban se tudnátok átmenni a zebrán. Na, szóval találkozunk a következőben is. Addig is sziasztok!